Evangélium Szent Máté könyvéből. Keresztelő János tanítványai egyszer Jézushoz járultak és megkérdezték tőle: miért van az, hogy mi és a farizeusok gyakran böjtölünk, a te tanítványaid viszont nem tartanak böjtöt? Jézus így felelt nekik: vajon szomorkodhat-e a násznép, amíg velük a vőlegény? Eljönnek a napok, amikor elveszik tőlük a vőlegényt, akkor majd böjtölnek. Senki sem tesz régi ruhára új szövetből foltot, mert az új szövet kiszakítja a régit, és a szakadás még nagyobb lesz. Új bort sem töltenek régi tömlőkbe, mert így kiszakadnak a tömlők, a bor kiömlik, és a tömlők is tönkre mennek. Az új bor új tömlőkbe való, akkor mindkettő megmarad.